Te meg hogy fogod azt? Nos gyerekek, nem találjuk meg. Nem találjuk meg, hogy hol. Red Hammer, nem láttad, hogy az? Nézzük meg, csak indítsuk el. Csak mondd, hogy ez kérlek, meg fel is veszem, nem tudom miért nem veszem én ezt fel. Vörös kalapács hadművelet. Eron túl sokáig így indítsuk el. Kurva szartokat nem hiszem el! Nem tudom, hogy nem bírom. Nem lehet igaz. Hogy sikerült azt megcsinálni? Látok, megmutatjuk, hozd ide a szabad kamerát, hozd ide a szabad kamerát. Lefagy a gép, nem érdekel. Figyeljétek, volt egy rész, nem ez az, sok mappa van itt, Movies, itt van. Egy ilyen rész volt benne, hogy az irodához el kell mennünk, és így, és elvesztettük a videót, csak 0 másodpercek vannak, nézd milyen szépen itt lenne, el se hiszed, hogy lefölmegy, de olyan szép, és 2 is van, ugyanaz, csak élvezétek. Nem hiszem. Ezt nézzük már, próbáltuk azt, hogy hát ha egy másikat indítottunk el. Nézzük meg, preference. De... Nem csak magyar van, csak magyarul van. Fősét, az original version. Igen, de... Nézzük meg ezt Gyöndőjér, yes. Mindent állítsunk át, nem tudok már mit mondani. Mindegy, indításra szurkol. Nem fog ez menni, rajgi. Miért kell megint végignéznem ezt a szart géniuszát? Igen, géniusz vagy. Nem hiszem el. Bohemia, interaktív stúdiók mindenhol! Itt Youtube-on is rákerestünk, Bohemia interaktív. Vagy a rendszer. Na, kapcsolj vissza. De mutasd a Bohemia interaktívat. Nem. Na. De amúgy igen, itt van. Tehát állítólag ezzel a játékkal egy siker sorozatot hoztak létre. És nem lesz az. Figyeld meg. Vörös kalapács hadművelet. Ezt elkezdtem. Hoho! Az mi? Lett egy harmadik. Lehet, megvan? Ne, basz fel. Nem fogsz felbaszni. Ilyen nincs. 2,5 a kereső után megtaláltuk! És hogy sikerült ezt? Annyi az egész, hogy mikor elindítottuk a játékot, az egész játékra kell rámenni, és nem a kiegészítős játékra. Logikus. Anyám gyerekek, én már befesem. Akkor újra elkezdjük fel. Amúgy igen, gondolom csodálkoztok, mutatjuk az arcunkat. Le fogsz esni. Nem fog lesz. Szóval mit látnak? Láttak engem? Na, ezt én fogok játszani, ezt ilyen stock kombinátor, akkor elkezdem itt is menni, ezt összevágom, vagy nem tudom. De miért innen kezdi? Most akartam azt az autós elést mutatni. Mindegy. Nagyon ki vagyok ezt. Ja, amúgy sziasztok most is, hogy hallottak minket is itt is, ott is mindhárom. Na jó, tudjátok mit? Legyen ez a videó, a fix, ez jó van, nem tudom. Ja, akkor vagyok a videót, ugye akkor ott is köszönöm meg itt is, hogy legyen. Jó. Sziasztok! Sziasztok, Roege vagyok. Krambi, megtaláltuk a elveszett részt. Nagyon elfáradtunk a keresésben. Nem tudom, ne kérdezz hülyeséget. Na, 1 hónappal korábban. Keresd a magyar neveket. Ádám Black! Nem magyar név. Hát. A kocsit nézd, mit a porzik. Egy kis Trabanta jön értem. Mi az a 7. Mondom tovább, van a 7. Nem szószom. Jó. Fehér Péter. Nem látom többet. Román lány. Nem román, de... Román tanár úr. Fenébe. Oké, jó, bocsánat, nem együtt már. Az a mozgat. Persze, így sétál mindenki. Mehetünk, Petrovikat tudom elvinni. Semmi gond. Péter, ma visszük megcsináltam a motoromat. Mindig felhozom a buszon.
Oh. Milyen sokáig megy ez? Don't think so. I'll be staying late. Őt Vikinek hívják. Tomorrow, but I can't promise anything. Na jó! Koci. Hoki meccs. És Vikinek hívják. Vikinek hívják. Jó, oké. Én már mindent értek. Jó, hagyjuk a jó Istenben ezt az egészet. Peking városa. Vigyázz magad, jó csak. And thanks. De már az előző részben rájöttem, hogy kell kezdeni a játékot, így most már könnyebb lesz. Na, elnézésem. Mikor vannak buszok? Petrovízben vagyunk. 35 és 5-ösök. 55, 35, 15. Hány óra van? 5 perc és jön. Rend. Beszéltünk veled? Nem. Nézd, hogy sétünk fel a részt. Ezt a fél. Hogy? ez az, akit nem akartam látni soha, még rémálmaimban. De ez egy kicsit Harry Potter benyomású volt. Igen, nézzük meg még egyszer. Úgy. Tényleg. Úristen! Tudták, hogy betették Harry Pottert a filmbe? Nem tudok beszélni? Ott tisztelni, láttad? Olyan seghülye vagy, olyan meg egy csajhoz és elkezdek integetni. Egy olyan csajhoz, akinek... Hát megfordul a feje. Menj mögé, teljesen. Aztán a másik irány? Nem fordul. Jó lapos. Mint a papír. Nem feszél? De úristen, jó. Tehát... Ülj le inkább, ülj le. Istenem. Nem tudok veled beszélni. Ülj le. 5 perc múlva jön. És addig ülj le. Nem tudom. De most ez valós idejű játék? Nézd már meg, time. Befasok tényleg valós idejű játék. Na. Komolyan... Tehát nálunk van most 3:49. Tehát elvileg 50-kor Jön a busz. jön a busz. És szopadtak? Nem, ilyen nincsen. Nem kodjuk még a billentyűket. Kúvássam. De miért van célkeresztül, hogy is nem fegyverem? Az óránkat már láttuk egyszer. Aha, szóval ez is lesz fegyverem. Az mi? Kompassz volt. Az mire jó? Itt iránytű tudod. Ja? Megint megnézhetjük a csodás óránkat. Mi? Önterre tud behozni a izét? Mi? Nem is enter. Hát de, vagy a görgő, vagy az önte. A nyád. Menj már egy kicsit arrébb légy. Megyek. Nem követem kurva nyelvet. De akarod innen, hogy. Jó. Kompasszra megy rá. Mi volt? C volt? C. Nem. B, nem tudom. C2. Na jó, hagyjuk. Mindjárt itt a busz, nem? Szerintem ha elindultunk a gyalog, már 7 km-t lesétáltunk volna, nem? He? Ez a baj a játékkal, ezzel is elmondtam, hogy időt pazarolsz vele. Értem, az élet is ilyen. Megy a kompassz neked. Látom. Menjünk éjszakra. Mik a célkereszt, hogy tudok pedig. Még nem kell működni. Adjad. Jó van, na. Jaj, és mi lesz? Na. Úgy. Most mit csinálsz? Támadó. Az. Menjünk a következő megállóig, addigra van időnk. Van következő megálló. Nem szerintem. tudom. nem merek. Mondjuk 7 kilométert szerintem nem hinném, hogy le fogunk Szerintem futni. fogyunk, hogy pont időre fog jönni. Nem, ha késik. Késni fog. Várjál, mit veszünk? BKV-t? Vagy pedig Oroszországot? Vagy egy játékot? Hoppá, busz! Busz fordult le a sarkon! Ugorjunk ki elé. Nem. Menj vissza. Menj Nem vissza. tudok ugrani. Sétsz vissza. Hülye vagy, azért most lesz vége a játéknak, nem áll. Na meg 5 percet várnunk. De hogy sétálok? Figyelj az árnyékon. Mint aki be van szarva. Mindegy, fussál Itt oda. vagyok. Miért ott állt meg? Hogy kell? Elnézd meg, baszva. És Most felszállok az csinálok? ablaknál. Jó. Oké, mit csak keresni. Istenem. Jó, igazi katona. Nem, ajtó, itt nekem, ablak. Igen,
nature. Calm down, please. We're dead on schedule, and I can't push this heap any harder or it might fall apart entirely. And then we would never get anywhere. Would you? This could be important. Citizens, today, August 23rd, the National Coalition has finally collapsed. Vice Premier Komolyan, Ostrowski of the ezzel a November 24 Party belül. has resigned, and after the Csak a entire négy egyre government beszélek. follows his Nem. Ez most a rádió. plan. The representatives of the Socialist Én Reform biztos, Party hogy ilyen lenne, hogy nem beszélnek a többitől. of corruption and Amúgy- Sülnek össze. and Amúgy urged igen, revision tehát and rejection of the last 3 years of economic reform. fogod nem tudod tovább nyomni. Requested Ezt the miért revision tudnám? of Még több pro-reform idő. President 7 Zuma, kilométert megyek és mégis órák jutok former el. Vice Premier Ostrowski and 3 other leading members Legfontosabb of the részről Moldovan beszélni. Communist Party then went to Moscow Ez a to csodálatos meet with the buszkeréket general magától De azt az forgat utat tengeljük vagy én egy végül. ideje már az utat nézem. Csak forgunk. Hogy így vuny, kacskaringós jobbra-balra, az úgy szép. Tehát így, Miért nem így csináltak egyenesebben azt, hogy cseheknek felad. ja, csehek. Orosz játékos csehek. Ja. Szóval most elkezdem beszélni, hogy interaktívból többet tudunk. Maybe things aren't as bad as Hát they akkor hajrá parancsolj. But why have they come to Moscow? Nem. Doesn't sound like Mondom én, mondom. remember what happened 30 years ago. Mikor 99-ben alapult, You know anything about olyan this? híres, neves dolgokat kaphatunk tőlük, mint a Operation Flashpoint, Cold Igen. War Crisis. Arma Armed Assault, Arma 2, Arma 2 Operation. Ott is az Operation, érted? Tehát Arrowhead, Arma 3. Na mi történik? Elmegy a busz. Igen. Jó, oké. Na! Szóval mi nem jön benne a 4 ember. Itt a vállam. Szóval vagyok. Felállni a buszról. Na, Jobb klik. Vegyzem már, középső gomb. Na mi volt ott? Nincs, jó. nincs vagy Állj már meg! Ott a ház! Le akarok szállni. Mint a Frani és Hadobán. All change, please. Még állomás beszállás. Na nem is ott esélyem más csinálni. Jó. Olyan nyomi vagyok, hogy elkezd nem. Szépen lassan, már úgyis nem futunk basszus. Elkésem még a Elmegy az végén. egész. Ez a- Fogadjunk, ott van nem. már a társunk. Már innen látom azt a kék autó. Ó, de tudom. Ó, az is sprintel ott, valamit ellopott. Aztán figyelj, ha meggondolja magát útközben, leszek menni, nem. Szerintem még nem érdekel. Már nyitva az ajtó? Várjál. Értelmes ember, város közepén nyitva hagyja az ajtót. Hát nyugodtan gyertek, mindig szívesen látom. Te veszel levegőt, én játszok vele. Én nézem. Ez sem nagyon. Kettesével! Szépen megvan, animálva, hogy felmegy kettesével, nincs. Vagy lehet volt az hármasával. Felesével jó. Két is most. Good morning. How are you today? Terrible weather, isn't it? Have they any letters? Yes, you Ez have is everything on ismerős your nekem ez a desk. nő. A Igen. megállóból? What would I do without you? Szóval eljöttem a nőhöz a megállóból. He? Milyen szépen jelzik az idő múlását. De jó, legalább itt a másodperc a nagy mutatót. Nagyon. Megpróbáltam. Jó. Én már feladtam a lobbyfekkel. Hey Liz, it's me. Az a telefon most benne van a I haven't had fejében. time, so I rang. Hogy? Nem értem, hogy hallod és nem is kérdezze. Csináld. Yes, Fine. that should be Minek próbálkozom? the day after tomorrow. Olyan mondom, ha Most ez komolyan meg kell nézni, hogy rángatja a fejét és mond 3 As some of you already know, a contingent of Soviet troops have entered our country. Please hold on for a message from President Logan. Miért kell veszítetni? Our country is at a crossroads. The Communist Party leaders have turned their backs on our constitution
and all the principles of our democracy. Ez egy rendőr. They have betrayed our nation to the communist leaders of the Soviet Union. A large number of Soviet troops from Kuglitya have landed on our island. We can't stop them. Our militia forces are Nagyszámú ineffective. sereg. Itt a Accordingly, I Bocskéttal. have ordered all our units to surrender and lay down their weapons. I ask you all not to provoke the Soviet soldiers, to avoid unnecessary violence. Return to your homes Minek mennek? and for your own security remain there. I have requested the international community to take action against this occupation, this act of unprecedented aggression against our sovereign state. Dear fellow citizens, Nem vagyok help each drága. other in this testing time for our nation. Polgártársak sem The sokáig. truth will win out. Az igazság győzni fog. Visszadom a füst. Megy utána. Igen, igen. Ja. Kész. Nem. Nem jó. 5 percet vártunk a buszig, ahol vártunk körülbelül még 5 percet azért, hogy buszoztunk. Aztán most elmentünk a csajhoz 2 perc alatt, de utána megnézzünk egy 10 perces videót. Szerintem kész is a 30 perces videó. Körülbelül. Jó, nem igaz, mert... Jó, 15 minut tartunk, de na, érted a... De amúgy 10 percen van, hogy... De ez is szörnyű. Miért kell ezeket a részesen mutatni, hogy a tankon ha nem láttam már volna valaki ezzel. Semmit nem ír, csak meg. Ja, akkor mondanám folyamatosan a történetszálat. Nem, nekünk nézni kell, hogy a tankok tök akadálytalanul bemennek a városba. Ja, nem itt van az ember. Akit irányít. Hadn't expected this. Not now. Not here. Not after everything else. De lehet. Beáll a fa mögé, és 15 Nem, kiülne belőle mások, a semmiből. De hajtatom, hogy nyitni csak a barátok. We are not your enemies. We are here to help you establish a new socialist order. Remain calm. Return to your houses and cooperate with our troops. Be sure to follow our Nem lehet instructions lenyomni. and all will be well. The curfew will be established in all towns and villages. Our troops may need to use some of your properties to support our mission. We urge you not to Hát resist, alapvetően. or we Kezdem cannot hálózni. guarantee your safety. Ugye? Borotválkoznunk kéne. No! Visszatértünk a játékba. Hagyja le a város. Jó, akkor menjen le. Most tudom, merre jöttem. Ez egy videó vitt föl. Mi volt az? Ez a kezem? És miért ennyire szar? Szállj be a kocsi. Egyszer, egy szép napon... Tudom, nem szállok már sehova fel, de megint 10 percet fogok várni semmi. Inkább legaladok mindent, jó? Tudom, hogy elhagyom a város. Tadadam, ahol élek. Várjál, azt hiszem van egy biliárdgolyón valahol. Rá kéne rakni az erre. Hozzad! Dobra, hát tegyük rá, és felvesszük azt is keresbelmet. És akkor itt nem is kell játszanunk. Van biliárdoló? Nem tudom. És akkor a shiftet is jó valamit, amit kéne. Jó fejem lenne. Nem tudom. 1 kilométert le kell sprintelned, ez a célod. Aztán biztos volt valami kocsi, amivel mertünk volna amúgy ilyen. De nem érdekel, nem fog megint megnézni egy 10 perces videót. Elég. Comrades from Nogovo Republic, we are not your enemies. We are here to help you establish a new Még socialist egyszer kell, nem vagyunk ellenségesek. Első nem értettük meg. Utána úgy se tudtunk megcsinálni a videónak, mint hogy elolvassuk, mert konkrétan semmi nem történt. Nem tudom, de én már lassan 10-20 méter per szekundban elfutok amúgy ezt. Az mi?
Golflabda? Nem tudom, hogy ez rá. Valamit rá kéne ragasztani. Megvan. Igen, csak az a baj, el fog gurulni. Ó, hát ez tökéletes! Figyeld már! Látom. Kicsit így erre. Még egy kéne. Shiftet nyomni. Erre rak te. Mi? Az erre az is a futás. Igen, gyors a futás. Az erre. De mondom, Ja. Jó, na. Na most, hogy eljöttünk a játék csúcspontjához, már azt se kell nagyon csinálnunk, vedd csak fel szépen, hogy megcsináltuk. Leveszed? Nem már. Olyan szépen letettük oda a golyót, hogy már röhögni se lehet rajta. Ott van. Futunk tovább? Az este. Supported by a couple of cowards desperate for the absolute power and control they enjoyed under the old regime, the Annyi Soviets thought kibaszott. it would be easy, quick, clean, easy. They didn't expect resistance, but the people of Nagovo were willing to take up Nem arms in bírom, equally Roger, righteous nem bírom. desperation. Én igen. The army was supposed to dissolve itself. However, many soldiers Ott held játszunk fast játékkal? and fought against the invasion with all the Nyolc spirit and óta. courage they possessed. Mármint úgy jött, vagy a másik részéről is. But De courage várj, was gondolkodjunk. not enough. Ezt a videót a negyed, 3 People were ért dying all around. And I was sitting Igen. Szóval negyed órán hagyjuk. Hát az előtt egy pár perccel. És egy harci eret nem volt benne. And to turn home to Játék, this island in search of peace after so much fight, Háborús so játék. much bloodshed. I tried to hide. nem merem, hogy nem eszkítok, hogy lassan I lesz, found hogy one megnyomod. signal. Oh my god, Nem, ez egy másodperc we is don't have a lesz. chance. With all respect, Gabe, don't we need someone with more combat experience in command? Ezzel is This találkoztunk is a valahol. massacre. Harry I Potter? think I don't know that. There's only one man who could lead us. Jaj, a buszba jött varom. Már több nem katszom ezt. Ó, az mi az a izé? Fény. Nem. Lejött Jézus. Ja ne. Who's there? Így világít egy lámpa. Várj, nem ezek vagyunk mi, akik elmentünk az Me, igaz Mr. a ház. Foster. Quiet, please. Mi van ott egy ilyen nagyon fénycsóva, most komolyan nem. Gabriel, what are you doing here? What the hell are you wearing? We can't. Nem baszol. Hagyjál végig. Hagyjál végig, jó fiadat. Folytat te. Nem akarom. Akkor cseréljünk helyet, az megyek én. Nem, most... Baszka. Jó. Várj. Hold your fire! I've seen him! He's here! He's hiding in the shed! Most elárultam őket. Very good, a wise choice. Now, you must come with us. We would like to show our Ez gratitude. most összeesett? Elárult a izértől megbízott benne biztos, So hogy we have a job for you. Nem, a fegyvertartás nem beszél. Az meg úgy farag. Legalább próbálkoztam. Kattints el, menjen tovább. Nem érdekel valahogy menjen tovább. Ez kép. Nem, az, hogy megállítom most itt. Ha nem lehet space tovább menni, akkor meg fog állni videó. Küldetésbe fejlődni. Na jó! Mi is? He? Pontszám. 0, X. Na jó. Időtartam 1 perc. De köpenyforgató talán nem volt, hogy dicsőség ez az út, Gyerekek? lehetett volna. Nem tudom, láttátok-e, körülbelül itt ülünk olyan 15-20 perce, és időtartamnak azt írja 1 perc. Nem basszó föl. Igen, a játék, amit mi játszottunk, körülbelül 1 perc volt. A videó, amit néztünk, körülbelül 10 perc volt. 19, hogyha így 19 összeszámoljuk, perc és akkor kéne 20 perc. És természetesen az időtartam, amit mi játszottunk, az 1 perc volt. De várj, azt figyeld. De köpönyeg forgató. Talán nem volt olyan dicső ez az út, mint lehetett volna, de életben vagy, és ez a legfontosabb. Statisztika? Én kíváncsi vagyok. Nincs. Ez a... Na jó gyerekek, szerintem itt mi lépjünk. Kétszeresen. Ja.
Úgyhogy bocsánat, az előző videóban említettben nem fogjuk tudni a végén megmutatni ezt a játékot, legalábbis ezt a részét. Úgyhogy most így láthattok belőle valamit. Mi nem vagyunk hajlandóak ezzel tovább játszani. Soha. Soha, most sem, többet se, semmikor. És még még ezt is kitörlöm. Semmi a legszebb a játékban, ha kitörölsz mindent, úgy csinálunk valamit, ezt nem bírom, meg kell mutatnom, mert ezzel teljesen kiakadtunk, miközben csak jó, player 1, tök mindegy. Rendben, jó, az nem tudom mit nézel. Ha kitöröd a grahat, nem ilyen uzbék terroristák vagyunk és nem rendben, és aztán visszahívod, nem tudod kitörölni. Mert nem tudod kitörölni. Bárhol is erőlködsz, mindig ott lesz a grahát, és ez lehet, hogy egy biztonsági mentes ez a graha. Lehet, hogy az, lehet, hogy nem kitöröljük ezt még egyszer. Utoljára, ezt is kitörlöm akkor. Azt írja ki, mert ezt szóltok be nekem, játékot és itt szerintem is nézzük a videót, hogy ezt elhúzom és nézzétek a szépséget. Ja. Sziasztok! Sziasztok!